Mai Consulting, azaz tanácsadó rovatunkban meg fogjuk tanítani önöket arra, hogy hogyan kell dalszöveget írni. Felmerülhet a jogos kérdés, hogy miért kell egyáltalán dalszöveget írni. Dalszöveget természetesen azért kell írni, hogy elveszítsük a szüzességünket. Legalábbis valaha annak idején az első dalszöveget ezért írtuk. Pontosabban az első verset ezért írtuk. Mindenki írt verset, látom itt is a nézőknek a szemén, hogy írt verset. Ott a piros pólós fiatalember 2 verset is írt, látom, hogy hát össze is jöttek a csinos hölgyel, úgyhogy érdemes volt. Na most ugye először általában rossz verset írunk. Sokan később is. Valójában többen írnak rossz verset állandóan, mint jó verset. Néhányan azonban a ravaszabbak közül rájönnek arra, hogy a rossz vers az még mindig lett egy jó dalszöveg. Mert úgy tűnik nekik, mintha a dalszöveg az valójában egy nagyon egyszerű, lebutított vers lenne. Dalszövegek kapcsán érdemes elfeledkeznünk a rímekről, de ha vannak rímek, az sem olyan nagy baj. Vannak bizonyos műfajok, ahol a rímek talán még segítenek is, viszont szerencsénkre olyan műfajt is választhatunk, ahol a rímek minőségének túl nagy jelentősége nincs. Ugye, ott van a rock and roll. A rock and roll dalban mi kell? Cadillac, kell bele bugi, rohanó autók, fák, őrült jampecek, sebesség. Ebből tehát a következőt tehetjük össze. Szövegre kell figyelni. Nem kell mindent megenni. Zú, a Cadillac, rohan a táj, a bugit énekel a sok-sok száj. Táska rádióba bekapcsolom, azon is a bugit fogom, ez a Cadillac bugi szó. Figyelj kislány, hajat simogasd, én vezetek, ne a váltót tapogasd. Nyomom a gázt, süvít a szél, a hátsó ülésen mindenki fél. A Cadillac bugi szól, és most bú, mindenki együtt. Bú, a Cadillac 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 bugi szól. Köszönöm szépen, nehéz lesz megmutatni zeneileg, de hát most nem is ez a lényeg, hiszen a szövegírás a lényeg, a heavy metal. Azért csak úgy jelzésértékűen egy alaptartást ugye felveszünk hozzá. Azt mindig csodáltam egyébként, azt egyszer meg fogom próbálni, hogy megpróbálok úgy lemenni spárgába, hogy onnan utána visszapattanja. Én ezt James Brown-tól láttam, és olyan pici volt, és nem tűnt olyan erősnek. Azt gondoltam sokáig, neki herébe van valamilyen olyan különleges anyag, vagy egy olyan borítás, amitől így visszapattan, amikor az hozzáér. Tehát heavy metal. A heavy metal lényege az, hogy mi haragszunk. Tudjuk, hogy mi ránk is haragszanak, de konkrétan azok, akik aznap este eljönnek, azok nem haragszanak ránk, hanem velük együtt haragszanak. Valami másra. Ennek következtében lehet neki egy ilyen misztikus, fantazi ködöt adni egy oldal felől, és akkor jöttnek azok a dalszövegek, hogy a vén farkas ember fennállt a hegyen, kezében ott voltak a csillagok. De én ezt kevésbé szeretem, inkább a szociál vonalat érdemes követni. Van a heavy metalnak egy ilyen csóró vagyok, mindent leszarok, dögöljön meg, kemény vagyok. Jé, meg is írtuk a dalszöveget. Csóró vagyok, mindent leszarok én. Hogy volt? Azt hiszem, ez bonyolult. Csóró vagyok, mindent leszarok én. Csóró vagyok, mindent leszarok én. Dögöljön meg, nem törődök vele én. Elveszem, ami a tiéd egy napon.
Köszönöm, csak elmerengtem azon, hogy azt hiszem, akkor most sikerült belekötni egy olyan műfaj képviselőbe, és akiknek talán lesz arra idejük és kedvük, hogy felkeressenek engem otthonokban. Úgyhogy menjünk, bántsunk olyanokat, akik legalább tényleg 10-20-30 éveket tanultak azért, hogy zenészek lehessenek, kössünk bele a jazzbe. Ugye? Nézzünk egy jazz standardet. Magyarul nem könnyű jazz standardet írni, ezt elismerem, erre magam sem vállalkoznék, hogy jazz standard szöveget írjak. Viszont ugye a jazz standard önmagában is vagy az evergreen, az egy angolul létező műfaj, ezt mindenki elfogadja, és valójában olyan sokat nem ismerünk közülük, viszont ezekben vannak ilyen átfedések. Úgyhogy én javaslom, hogyha arra kerül sor, hogy jazz standard dalszöveget kell írni, akkor mondjuk azt, hogy a Chubby Henson-től az In Your Eyes. Az In Your Eyes az úgy lehetne. És akkor az határozottan vissza kell hozni minden sor végén az In Your Eyes-ot, illetve kell bele olyan ilyen angolosan hangzó hívószavakat, mint egyébként angol jazzzenészek soha nem énekelnek, csak azok, akik úgy gondolják, hogy úgy kell angolul énekelni, hogy például I love the way you speak to me. I wish that man in your eyes. Honey, but nevertheless I can't make you listen. But under the trees, and the birds, and the birds, and the birds in your eyes. És ugye a jazzbe lehet úgynevezett bebopolni. In your eyes, in your eyes, in your eyes, in your eyes, in your in your eyes.